Na menjünk át itt erre a második egységére a 6. résznek. Itt az én Bibliámban egyébként külön kezeli. Ugye itt azt mondtam, hogy 5-től 23 valójában a megszentelődéshez való viszonyról szól. Itt külön választja nekem egy alcímként a Biblia, és azt mondja, a kegyelem állapotában már nem a bűnnek, hanem az igazságnak szolgálunk. Na nézzük ezt meg. Azt mondja, tehát ne uralkodjék tehát a bűn a ti halandó testetekben, hogy engedelmeskedjetek a kívánságainak. Tagjaitokat se állítsátok a gonoszság fegyveréként a bűn szolgálatába, hanem álljatok Isten szolgálatába, mint akik a halálból életre keltetek, s tagjaitok az igazság fegyveréként szolgálnak Istennek. Hiszen a bűn nem fog uralkodni rajtatok, mert nem a törvény, hanem a kegyelem uralma alatt éltek. Meg kell, hogy lássuk azt, hogy mi a cselekedeteinken keresztül, amiatt is, hogy Isten képmásai vagyunk, valójában sokszor egy fegyver vagyunk. És nem mindegy, hogy a gonoszságnak a fegyverei vagyunk, és addig, amíg Krisztus lelke nincs bennünk, nem is tudunk mások lenni, csak a gonoszság fegyverei. Nem mindegy, hogy a gonoszság fegyverei vagyunk, vagy pedig az igazság fegyverei, az Isten igazságának a fegyverei. A gonoszság rombol, pusztít, végül megöl. Mindig a halállal jár együtt. Az Isten igazsága szabaddá tesz. De mindenképpen az ember szolgál valakit. Nem választás kérdése ez egyszerűen adott, de eldönthetjük, hogy kinek szolgálunk. És az ördög, ugye az ő uralma vagyunk Isten nélkül, alatt vagyunk Isten nélkül, ez ha tetszik, ha nem, így van. 2 úr van, és egy urat szolgálhatunk csak. Ha az Istent nem szolgáljuk, akkor ugye a gonosz uralma alatt vagyunk, az ördög uralma alatt vagyunk. Miért? A bűn miatt. A bűn jogosítja őt, hogy urunká váljon. Amikor mi engedünk a bűnnek, akkor szolgájává válunk a gonosznak. Amikor az Istennek engedünk, akkor szolgájává válunk az igazságnak. Azonban, bár Pál itt erőteljesen használja ezt, hogy igen, szolga, és ez valójában rabszolgát jelent, az Isten fiaként és lányaként invitál az ő családjába. Mi az ő gyermekei vagyunk, és ezt is el fogja mondani. És ez egy hatalmas különbség. Az ördög nem szereti az embert, nem tiszteli az embert, még ha úgy tűnik is, hogy paktumot köt vele az emberrel, akkor is végül az ördög az kezdetektől fogva embergyilkos, ahogy mondja az evangélium. Az ő végső célja mindig az, hogy megölje az embert. Az Isten viszont szeret bennünket. És nem nehéz, hogyha urat kell választanunk, hogy kit kéne választani. De értenünk kell azt, hogy a cselekedeteink azok nem semlegesek. Azok nem jelentéktelenek. Hanem amiatt, hogy Isten képmásai vagyunk, erőt fog felszabadítani, ha bűnt követünk el a gonoszság javára, és az ördög javára, ha az Isten útján járunk, akkor viszont az Isten királyságára, az élet javára fog működni. És egyébként ezt lehet is látni, hogy a világban mindig egymással szembe feszül a halál és az élet különböző módokon. És vannak kezdeményezések, ideológiák, amik lehet, hogy nemesnek tűnnek, de ha mélyen a gyökerére nézzünk, akkor valójában az ember halálát fogják eredményezni, és vannak olyan ideológiák, vannak egyetlen egy dolog van, ugye a kereszténység, az élő kereszténység, ami viszont életet próbál hozni. Mert az Isten azt akarja, hogy életünk legyen, ő az élet szerzője. Felszólít minket Pál, hogy legyünk tisztában abba, hogy mi az újjászületésünk, és hogyha azonosultunk Krisztussal, ne uralkodjon a bűn bennünk. Nem tud, nem lenne szabad, nem kéne ott lennie. Nem kéne úgy gondolkoznunk, mint hogy a bűnnek bármilyen követelése is lehetne felénk, vagy nekünk bármilyen tartozásunk lenne a bűn felé. Hanem azt mondja, hogy járjunk az igazságnak az útján, és szolgáljuk az Isten igazságát. Azt mondja, az utolsó ige, amit felolvastam, a bűn nem fog uralkodni rajtatok, mert nem a törvény, hanem a kegyelem uralma alatt éltek. Itt fog később beszélni a törvényről még, de itt az Isten törvényéről beszél. És már korábban is, ugye a korábbi fejezetek során beszélt a törvényről, mert hiszen újra meg újra ez volt a másik dolog, amit kérdeztek tőle, hogy te azt mondod, hogy az Isten törvénye nem jó? És ugye itt Mózes könyveire beszélünk, általánosan az, amit törvénynek tekintünk, ezen kívül tudjuk azt, hogy
a profétákat, zsoltárokat, ezeket forgatták a zsidók, és attól függően ki milyen irányzatot követett Jézus korában, voltak, akik csak a törvényre fókuszáltak, és voltak, akik meg a profétákat is mellé vették. Tehát azt mondják, hogy ezt kérdezik Páltól, akkor te a törvényt negatívnak, rossznak, akár bűnösnek, tisztátalannak nyilvánítod is. Pál többször leszögezi, hogy nem. Azonban itt mégis azt mondja, hogy nem a törvény, hanem a kegyelem uralma alatt vagyunk. És megbeszéltük azt, hogy azért, mert a törvénynek a természete, hogy az Isten igazságos mércéjét jeleníti meg. A törvénynek a természete az, hogy rámutasson arra ezért, vagy leleplezze ezért azt, ami bűn. És sokszor az ember nem tudja azt, hogy rossz az, amit csinál, de ha megismeri a törvényt, akkor rájön arra, hogy tehát, hogyha én így beszélek a szüleimmel, ez tiszteletlenség, ez az Isten mércéje szerint bűn. Lázadás az Isten akaratával szembe, az isteni renddel szembe, a célomnak az elvétése például. Vagy ha én úgy gondolok arra a nőre, arra a férfira, nem vagyok vele házas, de mégis kívánsággal gondolok rá, akkor én parázasságot követtem el, ugye Jézus tanítása szerint, azaz vétkeztem az Isten törvény ellen. Tehát nem tudtam idáig azt, hogy az a gondolat, azt hittem, hogy ez egy természetes és minden emberben bennem, nem gondoltam, hogy az bűnt jelent. Értitek? Tehát leleplezi a bűnt, azonban ahogy a bűn ettől úgymond ha úgy tetszik, hogy lelepleződik a bűn, nyilvánvalóvá lesz, meg sokasodik a bűn, mert addig nem tudtuk, hogy az bűn. Viszont ha megsokasodik a bűn, és nekem nincs erőm ahhoz önmagamban, hogy az Isten törvényét teljesítsem. Miért? Mert az Isten törvénye az nem igazít meg engem. Annak az egyetlen egy küldetése van, hogy az isteni mércét mutassa nekünk. De nem tesz engem újjá. Nem fog újjá szülni engem a törvény. Ezt nem értették a zsidók, hogy attól, hogy én ismerem a törvényt, mint zsidó, és gyerekkoromtól kezdve tanítják, az nem fog engem új emberré tenni. Ugyanúgy bennem marad a bűnös természet, csak most már értem, hogy az Isten mércéje ez az ő igazságos, tökéletes mércéje. Ezért beszél arról, hogy a törvény ilyen szempontban a kárhoztatásává vált az embereknek. Mert tudja onnantól kezdve az ember, hogy én az Istennel szembe törvénytelenséget követtem el. És újra, és újra, és újra. És ez kárhoztatás alá vonja az embert. Azonban ugye a kegyelem, a hitből való igazság, az nem csak a bűnnel foglalkozik, ahogy mondtuk idáig az engesztelés, nem csak el lettek törölve a bűneim, hanem az meg is igazít. Tehát más emberré tesz engem, a bűnre való hajlam nélkülivé tesz engem. Ez a megigazultság. A hajlam, hogy igazságot tegyek. Az Isten igazságát, az Isten akaratát tegyem. Na, ez a kegyelem Krisztus keresztjén keresztül, ugye ez az volt a kegyelemnek a megnyilvánulása, a kereszt és a feltámadás, amit én hit által elfogadhatok, ez most már nem teljesen felszabadít engem a kárhoztatás alól, és nem vagyok kárhozat alatt, hanem üdvösségem van most már általa. És ilyen értelemben mondja azt, hogy nem vagyunk már a törvény uralma alatt, láthatjuk, hogy itt a zsidó közönséget szólítja meg, hanem a kegyelem uralma alatt vagyunk. Értjük ezt? Úgyhogy ezt mindig lássuk tisztán, és fog is erre rátérni majd később, hogy a törvényen semmi baj nincsen. Valójában mi történik, ahogy megbeszéltük korábban? A kegyelem által, amikor új teremtésé leszek, és már az igazság, az Isten akaratának, az a hajlamom, hogy az Isten akaratát megcselekedjem, betöltöm a törvényt. Ezért a törvény valójában az őt megillető, tisztességes helyre kerül az életembe. Ugyanis azt szerint tudok élni. Pedig kegyelem nélkül, üdvösség nélkül, Krisztusban való újjászületés nélkül nem tudtam. De most már tudok. Méltó helyén van a törvény. Értjük ezt? Megy tovább. Tehát mit tegyünk, azt mondja? Vétkezzünk, mert nem a törvény, hanem a kegyelem uralma alatt élünk? Újra ugyanaz a kérdés. Azt mondja, szó sincs róla. Nem tudjátok, hogyha valakinek a szolgálatába álltok, akkor engedelmességre kötelezett szolgái vagytok annak? Mégpedig vagy a bűn szolgái a halálra, vagy az engedelmesség szolgái az igazságra. Ezt most már megbeszéltük, jó? Ha valaminek engedek, akkor annak a szolgája vagyok. De hála az Istennek, azt mondja, hogy ugyan a bűn szolgái voltatok, de szívetek szerint engedelmeskedtetek annak a tanításnak, amely követésére átadattatok.
És így folytatja tovább. Miután tehát megszabadultatok a bűntől, az igazság szolgáivá lettetek. Itt nem másról beszél, mint amikor először hallották az evangéliumot, az örömhírt, a Krisztus evangéliumát, és befogadták ezt a tanítást, azaz befogadták Jézus Krisztust, és ez az, ami megváltoztatta az állapotukat, mint ahogy erről beszéltünk. Azt mondja utána tovább, emberi módon beszélek, mert erőtelenek vagytok még. Tehát kell, hogy erősödjetek. Ahogyan tehát a tagjaitokat a tisztátalanság és a törvénytelenség szolgálatába állítottátok a múltban, ugye? Hogy törvénytelenekké legyetek, úgy most állítsátok a tagjaitokat az igazság szolgálatába, hogy szentek legyetek. Tehát ahogy a hajlamotok arra vitt benneteket, vagy vitt minket, hogy törvénytelenségben járjunk, bűnben járjon az ember. Még akkor is, hogyha nem akarta, de újra meg újra, ebbe kerüljön bele. Most az legyen a hajlamunk, hogy igazságban járunk. Ismerjük fel, hogy ez az új természetünk. Ezen gondolkodjunk, ezen törekedjünk, hogy mi az Isten akarata ebbe a helyzetbe. Mit mond az Isten igéje, mit kéne tennem? Mit tenne itt most Jézus ebbe a helyzetbe? Vajon mi a szándéka velem? És ez legyen, ami központi, és erre szánjuk oda magunkat. Megy tovább. Mert amikor a bűnszolgái voltatok, 20-as vers, szabadok voltatok az igazságtól. Annyira érdekes, ahogy ezt mondja. Nem az igazságot cselekedtük, szabadok voltunk tőle. Azt mondja, úgy beszélek, mint erőtelenekhez, jó? De milyen gyümölcsöt termett ez akkor nektek? Mi volt az eredménye? Bizony most szégyenkeztek miatta, mert ennek a vége a halál. És mi is, ahogy visszagondolunk a Krisztus nélküli állapotunkra, sok olyan dolog van, hogy bárcsak soha senki ne tudná meg. Hogy ezt valaha olyanokat gondoltunk, tettünk, és szégyeljük. Most azonban, miután a bűntől megszabadultatok, tehát bűnös állapotunkban szabadok voltunk az igazságtól, most azt mondja, igaz állapotunkban szabadok vagyunk a bűntől. Tehát most, hogy a bűntől megszabadultatok, és Isten szolgái lettetek, már ez meghozta nektek a gyümölcsét, a megszentelődést. Mert erről beszélünk, hogy akkor most mi a viszonyom nekem a megszentelődéshez? A megszentelődés gyümölcsét hozta. Miért? Mert ha szabad vagyok a bűntől, a céltévesztéstől, ugye, ami a szó szerinti jelentése a bűnnek, az Isten céljának az elvétésétől, máshogy az Isten akaratának az elvétésétől. Most az igazság az azt jelenti, nem mást jelent, ugye szabad vagyok ettől, ez azt jelenti, hogy akkor viszont az Isten akaratában járok. Az Isten akarata szerint élek, mert szabad vagyok az Isten akaratának az elvétésétől. Értjük? Ezért most az Isten akarata szerint élek, ami nem más, mint a megszentelődés. Ugyanis a megszentelődés, a szentség az azt jelenti, hogy az Isten céljára külön választva lenni. Na most, hogyha én külön választva vagyok a céljára, oda dedikálva az Isten céljaira, akkor már nem vagyok céltévesztésben. Tehát, hogyha a bűn kikerül az életünkből, automatikus, hogy a megszentelődés állapotába kerülök. A megszentelődés általában az Isten igébe egy folyamatos igei módban jelenik meg, azért, mert ahogy élünk, folyamatosan bizonyítjuk, hogy az Isten akaratában járunk. Igazságban járunk, ha úgy tetszik. Újra és újra megnyilvánul. Na most sokan a megszentelődésnek csak a progresszív részét szokták említeni, az, hogy próbálok eljutni a megszentelődésre. Értsük meg, hogy annyira erőteljes az Isten igéjének a kijelentése, hogyha helyesen értem, ha rossz koncepcióból, rossz fajta megértésből indulok neki, akkor egy elérhetetlen dolgot próbálok üldözni, tudjátok, mint a rajzfilmekben a nyúl előtt lógatott répa, amit nem tud elkapni, mert hozzá van kötve a hátához, és fut utána, de mindig ugyanolyan távolságban van. Nagyon sok helyen ez a tanítás, hogy a megszentelődés az egy olyan répa, ami így lóg előtted egész hívő életed során, de majd amikor meghaltál és a mennybe kerülsz, akkor tudsz beleharapni ebbe a répába. Hát én nem ezt olvasom itt az Isten igéjében. Nem ezt tanítja az Isten igéje, és ez nem az egóról, ez nem a büszkeségről szól, ez alázatról szól, hogy
elhiszem, hogy mit mond az Isten igéje. És belátom azt, hogy ez nem az én érdemem, hanem ez Krisztusban van elvégezve azáltal, hogy új teremtésé tett engem. A bűnt kiszedte belőlem. A céltévesztést. És ezért a folyamatos megszentelődés megnyilvánulásába helyezett engem. De ezt hit által át kell venni, mert ugye ilyenkor már tudom, hogy most is mindenkiben ott feszül ez a kérdés, de a gyakorlatban sokszor más tapasztalunk az életünkbe. Nem a megszentelődés, hanem az, hogy még mindig teszek olyan dolgot, ami nem az Isten akarata. De testvérem, ez azért történik, mert hitben átvettem azt, hogy ő eltörölte az én bűneimet a kereszten, de nem vettem át azt, hogy ő megigazultá tett engem. Ugyanaz a hit, amivel át kellett vennem az, hogy ő eltörölte a bűneimet, itt az ideje, hogy érettségre jussak, és átvegyem azt is, hogy új teremtéssé is tette engem, és az új teremtésnek a lényege, hogy a bűnt eltávolította belőle. A bűnre való hajlamot. Fogunk beszélni a testről, a szómáról már, amiben nincs a bűntörvénye, mert hiszem azt, hogy ez is segíteni fog abba, hogy miért nem cselekszünk bűnt, és hogyan működik ez. De akarom, hogy először a hitünk felerősödjön ebben kapcsolatban, hogy a megszentelődésed az Krisztus keresztjében el van végezve, és sehogy máshoz nem fogunk tudni hozzájutni, emberi erőfeszítésből nem fogunk tudni hozzájutni, egyedül hit által fogom tudni birtokba venni a megszentelődést, ugyanúgy. És a hitem az nem másról szól, az nem egy erőlködés, az nem egy agytorna, hogy az enyém, én megszentelt vagyok, hanem bizalom. Jézusra nézek, és azt mondom, ha ő ezt mondta, hogy eltörölte a bűneimet, és ez igaz, és el tudom hinni, akkor itt az ideje, hogy elhiggyem azt is, hogy én az ő igazságossága lettem, és új teremtésé lettem, és ezt is el tudjam tőle fogadni, hogy ez így van, hogy végre ez megnyilvánuljon bennem. Mert csak is hit által fog megnyilvánulni benne. Értjük ezt? Most azonban, ugye a 22-es versbe kezdtem bele, most azonban miután a bűntől megszabadultatok, és Isten szolgái lettetek, már ez meghoztam nektek a gyümölcsét, a megszentelődést, amelynek a vége az örök élet, mert a bűn zsoldja, a halál, Isten kegyelmi ajándéka. Gyertek, mondjátok azt, hogy kegyelmi ajándéka. Pedig az örök élet Krisztus Jézusban, ami Urunkban. Halleluja! Ajándék. Ajándékként kapom ezt. Csak is hittel tudom átvenni, elfogadni, alázattal, és aztán átformálódni benne. És megélni, ahogy átformált ebbe. Nagyon izgalmas.